Sziasztok! Ugye látszanak rajta ilyen kopás foltok, de ezt szoktam kivinni az utcára is, természetesen engedéllyel. Most megpróbáljuk szétszedni. Bocsánat, csak a cicának volt egy kis dolga, ki kellett engedni a szobából. És meg is van. Itt vannak a két nagyobb tárak, ezek sem véletlenül vannak itt, mert a következő videóban valószínűleg ezt fogjuk bemutatni nektek. Ez sajnos engedéllyel sem lehet kivinni az utcára, sőt nem is adnak rá engedélyt, de nagyon mutatós és profi darab.